Youth pickles and office chairs. I'd rather be somewhere else, but I'm stuck here and life's not fair. I'd rather be anywhere, gotta go where my heart says so. Follow the sunshine and the flow. Feeling the warmth, let's get down. You're down, get up, move your feet. Oh, just let it go. Doktornő, nagyon sokan szeretnének a nagy napra csodálatos mosolyt varázsolni maguknak. Ugye nem késtünk még el felnőtt korban, hogyha gyerekkorban nem kezdtük el a fogszabályzást? Nem, egyáltalán nem. Nagyon sokan vagyunk, akiknek valahogy gyermekkorban ez kimaradt, és azt gondoljuk, hogy felnőtt korban ezen már nem lehet túl késő változtatni. Ez nem így van, és nem is kell, hogy így legyen. Felnőtt korban ma már egy teljesen hagyományos, mindennapos eljárásnak számít a fogszabályozás. Régen szerintem cikinek számított a fogszabályzó, de aztán minthogyha ez divatossá vált volna. Igen, én bízom benne, hogy most már a rögzített fogszabályzó sem számít cikinek a fiatalok körében, de van a láthatatlan típusú fogszabályzás is. Ami nekem gyerekkoromban beégett, ez a ragasztott vagy rögzített fogszabályzó. Rögzített fogszabályzók, igen. Ez az, Erről igen, beszélünk. ez az, és ennek is két fajtája, ugye az alsó, ami talán Igen, régen volt gyakori. és az esztétikus változat. Igen, ez már szinte észrevétlen, Ennél van egy fokkal észrevétlenebb. ez pedig a láthatatlan. Ez pedig a láthatatlan fogszabályzó. Ennyi fogsort még nem fogtam a kezemben soha életemben. Milyen esetekben keresik meg doktornőt a páciensek leggyakrabban? Leggyakrabban az esztétikai probléma miatt, tehát mindenki ragyogó, gyönyörű, szabályos fogazatot, fogsort szeretne, és arra tökéletes a láthatatlan fogszabályzó. Milyen anyagból készülnek ezek a láthatatlan sínek, és mi a technológiának a lényege? Átlátszó termoplasztikus műanyagból készülnek, a háromdimenziós technológiának köszönhetően tökéletesen illeszkednek a páciens fogaira. Mi egyébként az elkészítésének a menete, mert ha jól látom, ez valakinek a fogsora. Igen, ez mindenkinek személyre szabottan egyénileg készül. Ehhez szükség van egy alsó-felső álcsontról készülő lenyomatra, és akkor az alapján tudjuk elkészíteni. Mi a technológia? Hogyan készül el? Először is szükséges egy állapotfelmérés, azt kiegészítjük digitális panorámaröntgennel, ezután következnek az előbb említett lenyomatok, illetve fotódokumentáció. Ez segíti a szakorvost, aki a kezelési tervet felállítja, személyre szabja, hogy el tudja készíteni a kezelési tervet. Hogyan kell ezeket hordani? Egész nap rajta van az emberen? Igen, napi 22 óra hordást igényelnek, igazából ez azt jelenti, hogy csak az étkezéskor lehet kivenni. És akkor ebben alhatunk, kvázi. Kellene. Kellene aludni. Akkor viszont gondolom a fogápolási szabályok is megváltoznak némiképp. A saját fogápolási szabályok azok nem, tehát ugyanúgy tisztítjuk a fogainkat, és a síneket kell még külön tisztítani, de ez történhet a saját fogkefével és fogkrémmel. Meg lehet szokni a hordását? Igen, könnyen meg lehet szokni, egy-két napig talán kellemetlen, de utána már egyáltalán nem zavaros sem a munkában, sem a beszédben, sportolás közben is lehet őket viselni. És hogyan rendezi sorba a fogainkat, hiszen ha jól látom, azért a deformitás ebben is fellelhető. Az egész kezelésnek a lényege az, hogy minden sín egy kicsit máshol nyomja a fogakat, és így érjük el azt a tökéletes fogívet, amit szeretnénk. Időről időre változtatni kell akkor ezen a sínen? Igen, egy ilyen sínt 2 hétig hord a páciens, azután következik a következő, ami már megint egy kicsit más. A diagnózis felállításához szükséges, ugye, hogy felmérjek előzetesen egy fogorvos, és aztán? Szakorvos készíti el a tervet, ezt a látványtervet átküldjük a pácienseknek is, akik így már előre láthatják a várható végeredményt. Ha ez tetszik, és rábólint a páciens, hogy kéri a kezelést, akkor történik az első sínek legyártása 3D nyomtatóval. Doktornő, nagyon szépen köszönöm, hát a csodálatos mosolyunk akkor megvan a nagy napra. Mi hiányzik még? Hát a mennyasszonyi köröm.